Üdvözlök mindenkit ebben a videóban. Grávspér vagyok az Elektromos Cigaretta Fórumról, és első bemutató videóm alkalmával a két Provari Mini kiegészítőt szeretnék bemutatni. Hogy mik is ezek a kiegészítők? Nos, biztos számos fórumtárs akadt már, aki megvette a Provari Minit ilyen-olyan okból, de keveselte a 18350-es akkucella kapacitását, vagy éppen a hosszabbítóval, a Provari gyári hosszabbítójával feltehető 18500-as akkucella kapacitását, és 18650-es akkucellát szeretne tenni a Provari Miniébe. Nos, kettő ilyen toldót szeretnék ma bemutatni, amivel ez lehetségessé válik. Az elsőt, azt néhányan már talán ismerik egy görög weboldalról, a GR Moddersről, majd kiteszem lentre a linket. A másik pedig egy itthoni toldó, majd elmondom, aki esetleg szeretne olyat magának, az elmondom, hogy honnan vehet ilyet. Na, lássuk akkor ezt a két toldót. Nos, tehát a következő dolgok láthatóak előttem. Provari Mini a GR Modders oldalon kapható 18650-es toldó Provari Minikhez. A Provari-nak a gyári kis sapkája, a Provari gyári hosszabbító kupakja, és ez a magyar gyártású Provari Mini 18650-es toldó. Először bemutatnám ezt a jószágot, ugye, amint mondtam, ez a görög GR Modders oldalon kapható, a videó leírásában benne van a link. Ezt úgy kell összerakni, hogy egyszerűen rácsavarjuk a Provari Mini testére, belehelyezzük a 18650-es akut. Jó, tudom, nem egy AVI-mer, de ez is bőven megteszi, higgyétek el. És a sima kupakot ráteszem, látható is majd, hogy fogadta a készülék az aksit. Na, már kétszer is látható volt, ugye a LED villant egyet. És így is tökéletesen üzemel. Be is van kapcsolva. Szuper. Tehát ez az első megoldás, amivel a Provari Mininket alkalmassá tudjuk tenni 18650-es akkucellával történő üzemelésre. Hát ennek a toldónak éppenséggel hátránya, hogy ennyire elüt a színe a Provari Mini testétől. Ha lett volna egy ilyen szaténfekete színben, hát én is nagyon örültem volna, de hát ezt én is használtam, vettem egy fórumtársamtól, egy elcigi fórumtársamtól, és hát még így is nagyon jó, mert végre olyan akkucellákkal használhattam ezt a készüléket, amivel én szerettem volna. Egyébként elmondom, hogy jelenleg tudtommal a GR Modders weboldalán ez a toldó nem kapható. Megkérdeztem a oldaloperátorait, hogy mit tudnak róla, kapható lesz-e. Azt mondták, hogy egyenlőre nem tudják, hogy mikor lesz újra kapható. De akik esetleg szeretnének ilyet és türelmesek, azoknak annyit tudok mondani, hogy többféle színben is kapható lesz ez. A Provari szürke színében is kapható lesz, szaténfekete színben is rendelkezésre áll, valamint ilyen polírozott kivitelben is, majd nézzétek meg a linket. A másik jószág egyébként, amit mondtam, hát ez a toldó.
marha nehéz volt legyártani. Most már nem halogathatom tovább, elmondom, hogy ezt egy magyar esztergályos készítette. Hát ne haragudjatok, nem tudok fókuszálni, de ez itt így be van recézve. Először, amikor megláttam, hát egy kicsit furcsán néztem rá, de egyébként higgyétek el, nagyon jól mutat a provarim. Tehát először rácsavarjuk ezt így. Na te nem mész el, mondom, nem mész el. Majd beletesszük a 18650-es akut. Majd a gyári hosszabbító kupakját rácsavarjuk. És ha minden igaz, már látható is lesz, hogy a készülék fogadta az akkumulátort. Őszinte leszek. Lehet, hogy egy kicsit elfogult lesz, amit mondok, de nekem ez így nagyon tetszik. Szerintem nagyon szép, és nekem mivel tetszik a gyári vég, ezért nagyon jó, hogy ilyen közbenső gyűrűt tudtam csináltatni. Elmondom, hogy 6000 forintba került nekem. Aki esetleg szeretne egy ilyet, az a fórumon küldjön nekem egy privát üzenetet, és meg fogom adni annak az embernek az elérhetőségét, aki ezt nekem elkészítette. Ezúton is köszönöm neki. Nagyon szép munkát csinált. Véleményem szerint. Azért lássunk egy kis éles lövészetet. Provari Mini. V2-es Csájfun. Egy szép kis mink drip tippel. Én már ezt így kaptam ezzel a drip tippel. Köszönet KGB kollégának érte. A tekerés, ami benne van, az 2 ohmos, és PG többletes lötyi van benne. Ezt a kazánt én 4,2 volton szándékozom meghajtani. Lássuk, mi sül ki ebből. Pazar. Röviden, tömören csak annyit tudok mondani, hogy pazar. Nos, nem tudom, melyik fórumtársunk szokta mondani, de én is mondom, elnézést a plagizálásért, vegyetek ilyet, mert jó. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!